de jó beleszagolni ebbe a friss levegőbe újra. Hello, Chris! Mi a helyzet? Hello, Máté! Mi ez? Nem fogod elhinni, mi történt? Szerintem se. Ez csodálatos volt. És mi ez a kapanya fej neked? Ja. Meg miért van raszt a haja? Mi az? Rájöttem valamire. Nézel ki! Mi az a szemöldök? Rájöttem valamire. Voltál szemöldök pedikűr manikűr? Máté! Rájöttem valamire. Két videó között rájöttem valamire. Na? Ezekben az angol ficsúrokban nem szabad megbízni, úgyhogy... Milyen angol ficsúrokról beszélsz? Megbízható és erős és trapabíró magyar társat választottam magamnak, mert ez biztos, hogy nem fogja megenni az Alfa T-rex. Ha, miért lett ilyen nagy a szemöldököd, és miért nem tudok googolni? Úgyhogy, mivel a Varga Lajos biztos nem fogja megenni az Alfa T-rex, ezért szerintem már nem kell majd új Argentaviszt. Szerintem se fogja megenni. Mert én eszem meg! No! Már elfelejtettem, hogy mi történt. Olyan régen volt. Hadd emlékezzek csak vissza. Mit csinálsz? Azt a karcsi. Nagyon durván nyomja. Mi is volt, Chris? Valami rémlik, de nem teljesen. Valami rémlik, várjál, mi is volt? Mi is volt az? Konstantin, te nem tudod, hogy mi volt az? Várjál, itt van egy fogpiszkáló, kipiszkálom a fogamból maradványokat. Aszta, milyen nagy fogpiszkáló? De milyen fogpiszkáló ez? Oh, ja tényleg, hát a zsámbéki paraszt pusztító! Azt beszéltük az előző rész végén, hogy bemegyünk az erdőbe a zsámbéki paraszt pusztító és Konstantin segítségével. Jaj, a Konstantinnak hoztam ajándékot. Nem ezt az hogy fütyülsz egyet, az az ajándék. Hoztam ajándékot a Konstantnak. Azt a mi ez? Várjál, ja. Csak hadd rakjam rá, kedves barátomra. Szervusz, Konstantin! Hoztunk neked egy kis ajándékot, megmutasson, hogy mi az? Ez a nyereg. Ami ugyanaz, mint sima. Csak kék. Na hello, srácok! Ez itt az Ark sorozat. Következő azaz, nem tudom, hanyadik része. Azt hiszem, 19. Pontosan! És nagyon régóta vártátok, ugyanis most nyomtunk mi is egy tavaszi szünetet, így a húsvétkor. Ja. És nem volt régen videó, szóval most végre lett. Ez az! És nagyon vártam már, hogy zsámbék parasztpucitót ki tudjam próbálni, szóval szerintem... Meg kell ölni! Máté, kérsz citromot? Egyet nyugodtan. Citromot, dehogyis. És kukoricát? A citromos videó óta utálom a citromot. Igen. Ezt most komolyan mondom, amúgy nem szeretek azóta enni, mert ja. Fájt fogam tőle nagyon sokáig. Máté, adtak nekünk egy nagyon jó tanácsot, úgyhogy azt gyorsan intézzük el, mielőtt elindulunk befele az erdőbe. Milyen pár tanácsot? Adtak nekünk egy tanácsot. Tényleg, a srácok ilyen kedvesek voltak, hogy adtak nekünk tanácsot. A kommentekben. De jó, köszönjük szépen, srácok, hogy adtatok nekünk tanácsot. Na mi az a tanács? Igen, és hogyha szeretnétek még tanácsot adni, akkor nyugodtan adhatok a kommentben. Például azt a tanácsot adjátok a Krisztiánnak, hogy szedje ki a szemöldökét, mert túl vastag és erős. De hogy is, ez a natural szemöldököm. Hát én nem tudom, hogy mi bajod lett hirtelen. De barzálmas. Na milyen tanácsot adtak a srácok? Azt, hogy van egy specifikus dino. Amivel igen? Nagyon jól lehet vasat szedni, és én tudom is, hogy hol található. Van a térkép, jobb alsó sárkán van egy kis sziget, és ott van olyan. És föl lehet kapni a kedves Varga Lajos és Susan, azt föl tudja kapni. Szóval menjünk el gyorsan, és kapjuk föl, és hozzuk ide. És a Varga Lajos, az neked hogy 130-es szintű, te majom állat? Azért, mert felfejlesztettem a szintjét. Amit majd kedves számék paraszpusztítóval és Konstantinnal is megcsinálunk. És ők túl fogják élni majd a halálos... Reméljük. Üzét. Na, nem. Szóval srácok, elugrunk egy kis mellékküldetésre, és utána pedig átmegyünk a zsámbék paraszpusztítóval és Konstantinnal az erdei bázisra, hogy felfejlesztjük őket, de először Krisztián meg szeretné nézni azt a... milyen az vasszedő... Vasszedő dínó, igen. Vasszedő dínó, azt meg szeretné nézni a Krisztián. Na, szóval... elugrunk arra felé. Arra én még nem is voltam szerintem, szóval jó is lesz megnézni. Meg hát már úgyis olyan régen repültünk, nem igaz, Krisztián? De pontosan így van, ha-ha-ha! Jó, azért nem mondtam, hogy el kell kezdeni ilyen degenerátú, megenerátú beszélni. Máté, látod már a szigetet? Milyen szigetet? Ott van előttünk, te buta. Ja, ott van egy sziget! Pontosan, az a növényevő. És ott szokott lenne a sziget fesztivál. Aha, az a növényevők szigete. Hogy állsz staminailag? Én tökéletesen félig vagyok, de azért szerintem okay. Menjünk le. Jó. Ott egy nagy megadínó!
Hol? Hát ott Megalánia, Megalodon? Megalodon, igen. Nézzük meg, hanyás. 26-as. Ja. Tényleg amúgy azt a nagy, ez egy szerinted már le tudnánk zúzni. Szerintem amúgy már le. A nagy állat. A Johnny-ékkal, mert az nagyon erős vízben. Igen. Nagyon jól lehet vele vízben. Szerintem beúsznánk a Johnny-ékkal, szerintem simán kinyírnánk. Srácok, írjátok le kommentbe, hogy szeretnétek, hogy megküzdjünk azzal a hatalmas vízi szörnyel, ami megtámadott minket. Na menjünk. Ja. Viszont, hogyha nem, akkor meg szelidíthetnénk megaladonokat. És azzal. Tényleg, most már ilyeneket is meg tudunk csinálni. Ja, hát eszünk be se jót. Ja. Ezt a majom állatcsalat. Jó, van, majd a következőben. Na, menjünk. Ja, let's go. Na, szóval, Krisztián, ez a sziget, ez mit is tud? Mi is a különlegességeket is beledünk? Itt növényevő dínok élnek, rengeteg. Aha, meg ott vannak valami halálos madarak, szóval vigyázz. Az semmi. Ja, és amúgy el szeretném mondani, hogy Varga Lajos az elképesztően erős, mert úgy fölvittem a szintjét, és a sebzésére is raktam. Aha. És nagyon durva Varga Lajos. Igen. Varga Lajos zúgyot ver. Nagyon nagy ökle van a Varga Lajosnak. Igen. Ha? Na, itt vagyunk ezen a szigeten. Nem tudom pontosan, hogy itt mikre kell számítanunk, de úgy látszik, hogy nem látok különleges. Ott is van egy, ott van egy. Gyere, menjünk oda. 9-es szintű. Gyere, megmutatom neked, hogy melyik. A vasszedős dínó. Ja, most akkor menjünk a madárral. Ez itt az. De ez csak 9-es szintű, kéne egy nagyobb szintűt keresni. Látod? Aha, látom. Na, ő az. Ő vasat szedni. Szerintem hagyjuk itt a járgányokat. Szerintem ne, mert oda föl kell menni, ott lesz a sok. Ja, igen. Ha. Az ott mi? Az egy brontó, vagy egy mankosaurusos? Ez egy brontó, szerintem. Diplokókus. Na, egy olyat kéne szerezni, az ankylosaurus egyébként, az a becsületes neve. Igen. Igen, és egy olyat kéne keresni, egy jó nagy szintűt, minimum egy csilibiliárdosat. Ott egy kék supply drop, megnézzük, mi van benne. Nézzük. Hát, ha... Most olyan felfedezős kedvem van. Hát, ha van benne egy csípőprotézis. Na, menjünk, nézzük. És ez miért kell neked? Az én öreg disznó vagy. Ja, még nem esett le, várja, még csak ott van fönt. Addig még keresgéljünk dínót. Találd már meg gyorsan, azt menjünk. Tényleg elbírja amúgy a... Elbírja, igen. Varga Lajos. Elbírja. Ezek a nevek. Varga Lajos. Kinek van ilyen neve? Látsz még olyat? Mert én nem látok egyet sem. Nem, sajnos, úgyhogy azt kell elvinnünk, muszáj lesz. Hát az kis szint, az csak. Lesz rá, mert hát az el lehet vasat szedni normál is. Mi az? Ott van egy. Nézd má! Rája. Tényleg. Csak vigyázz azzal. Igen, az támad. Jól emlékszem, az. Itt van egy, nézd. Igen. Ez hanyas. Nézd meg, hogy hanyas. Négyes, és a másik. 12. Húzzá mennen! 12-es, nem... Húzza már innen, vagy megöllek! 12-es, hát az már jobb. Hát jobb. Jó van. És kettőt akarsz vinni, vagy egyet? Hát legalább egyet, mert úgyse fogsz jönni velem vasat szedni, te... Hát nem is. Most ért le ez a drop? Vagyis az időgép? Igen, az időgépünk. Milyen jó, hogy milyen sok időgép már visszajött, és egyikkel se tudtunk visszamenni a rendes világba. Emlékszel meg, Krisztián? Emlékszel a számítógépedre, meg a... Mindenfélédre. Igaz, hogy most ja. Már itt is ilyen számítógépeink vannak, meg ilyenek, de mindig. Ja. Na, mi van benne? Hadd nézd meg. Hát, nézd meg. Egész jó dolgok. Nem, bro. Hú, szappan. Ez a kedvencem. Ja, hát nem olyan érdekes, hogy hagyhatod. Hát, akar. Egy kis húsit azt azért elveszek, meg. Egy kis cooked meat jerkit. Kapjuk fel ezt a 12-est. Jó. Azt húzzunk a fenébe. Vigyük akkor a 12-est. Mindegy, majd videón kívül szelíditek nagyobbat, csak meg akartam mutatni a srácoknak, hogy milyen ez a dino. Meg jobb. Hogy megszédítjük, mert amúgy ez úgy megy ennek a menete, hogyha nagyobbat akarsz szállítani, hogy ide kell jönni, és akkor le kell lövöldözni összes dínót, és akkor utána visz, el kell menni, bespawnolnak újjak, és akkor spawnol nagyobb szintű. Értem. Na, de nekünk most erre nincs kedvünk, meg időnk, úgyhogy 12 is jó lesz. Azaz? Igen. Igen, level 12, jó, oké, mehetünk. Na, menjünk! Krisztián, most tudod, hogy érzem magam? Hogy? Mint amikor a Gandalf elmegy a Frodoért, meg a Samuért. Komoly. Aha. Én is. Te is úgy érzed magad? Én is pontosan úgy érzem magam. Azt a de jó. Milyen szép az óceán amúgy. Meddig lehet kimenni? Ja, én van az a fal, ugye? Igen. Ja, már voltunk ott egyszer. Ja. És állítólag sokkal nagyobb és sokkal borzasztóbb lények is élnek még ebben az óceánban, mint amivel találkozunk, az óriás. Tényleg? Aha. Sokkal te borzalmasabb. Igen.
Úgyhogy... Hát azokkal én nem akarok akkor nagyon találkozni. Óvatosan kell. Máté, nézd meg azt a zöld dropot, és ilyen piros karikák mennek az aljánál. Igen. Jól látom. Oké, és akkor vegyük föl. Mert az mit jelent? Mert a piros karikásokban sokkal jobb cuccok vannak, mint a nem piros karikásokban. Aha, na az a cápa ott alattunk, az nagyon fincsinek néz ki. Mert hogy fincsinek talál igen, minket. Igen, akkor egyik meg. Mondom, nagyon fincsinek talál minket. Hé, de ott van ilyen kis cápa, és ez ilyen óriás cápa. Nem tudom. Nézd, itt a kis cáp. Mi a, vagy ez delfin? Az delfin. De van amúgy alfa megalodoni. Igen, akkor az tuti alfa. Megnézem. Ja. Nézd, itt van ilyen pecsi. Az hanyas. Nézd female már. Female alfa megalodon. Komoly. Igen. Az nagyon durva. Gyere már! Jól van, mehet. Nyugodjál már le. Megnéztem ez hanyas, a dino. Ez hanyas, ez a pecsi. Hello, pecsi. Hanyas faj. Tízes, az szar. Na, gyorsan nézd meg a cuccot. Levághatom? Ne, ne vág le. Hagyjad szegényt. Hadd éljen. Kedves időgép, azt, ami ez. Journeyman Gallimus Saddle. Meg egy szék. Azt elviszem a széket. Hogy megpihenhessek utána, miután... A Journeyman Gallimus Saddle-t, azt is vittem. Jó, azt sem, azon meg 92 olaj. Azt is érdemes. Na menjünk. Oké, na akkor mehetünk. Na, viszont most, hogy megvagyunk ezzel a kis mellékküldetéssel, mit szeretné még ezzel meg kell szelídíteni, ugye? Ah, gyorsan meg kell szelídíteni. És akkor elmegyünk megpróbálni vasat szedni vele? És ez hol szedi a vasat? Mindenhol. Vannak ezek a kis kerek sziklák, és abba is szedik. Igen. Igen. Wow. Hát sajnos most csak egy ilyen 12-eset találtunk, de hát nem lehet minden tökéletes. Igazán van! Hello Cristiano Ronaldo, hogy vagy? Kicsit vigyük arrébb, mert hogyha meglőjük, ja, igen, igen, akkor igen. Így berézselnek majd a mi dinoink, és megalik őt, szóval nem tudom, hol. Jó, akkor vigyük el oda... Vagy átvetjük oda, ahol a régi házunk volt, oda vigyük el. Oké, okay. És passzívra kell állítani a madaradat, azt ne felejtsd. Vagyis nekem a Susan. Nekem passzívan van. Jó. Én majd megnézem, hogy passzívan van. Nekem nem agresszív a madara, mint neked. A Varga Lajos. Oké, és van nálad állítógolyó? Az arra csak legyél állítva. Csak állítógolyó vagy. Mert? Állítógolyón legyél. Csak állítógolyón vagy? Vagyok. Oké. Mert? Gyerünk! Jaj, ne megesz! Jó, el is állít. Jó. Megyek a bengarotymesterre, hozok golyót. Jó, golyót. Van, nyugodtan. Golyót. Golyót. Én nézem, ahogy itten. Oké, és eszik is. Na, hol tart? 6,2. Azt a mindenségét, hát itt kell ülnünk reggelig. Ja, pontosan. És Máté, ezt figyeld, mi van még. Mit van? És ez blueprint, szóval neked is tudunk gyártani. Journeyman shotgun. Wow. Nem is rossz, nem is rossz. Oh, yeah. Ah. Zabálja már gyorsabban, te zabálj rohad! Zabálj már, nem igaz már! A parasútot csak egyszer lehet használni? Igen. Na majdnem benyomtam. Hát amit kipróbáltad, tudok még adni. Menj föl, nézd, mert van nám 3, szóval tudok még adni. És menj föl oda a sziklára. Igen. És állíts be a Susant, hogy kövessen téged. És ugorj le, és nyomd be a parasútot. Sőt, én is megcsinálom. Na, menjünk. És ha meghalok, akkor mi történik? Akkor meghalunk mind a ketten, nyugi, én is megyek veled. Na. Oké, és állíts be, hogy kövessen. A 8-ason már jó, innen kell ugrani. Próbáljuk ki, de ahogy jött a béna madarad elején. Menj arrébb. Menj el először. Jó, ráteszem a kezemet arra, vagy tedd rá az ujjadat arra a betűre. Jó, na. 3-ra. 1, 2, 3. Hiya! Woohoo! Ez az. Én leesek. Ez az. Parachute enabled. Jaj, ne, bemegyek a vízbe! Nem tudok fordulni. No. Jaj, a bokám vizes lesz! Efené! Na, milyen élmény volt, Máté, meghalt ő. Ez szuper volt. Jó, neked ez egy paracsutéd volt, ugye? Igen. Jó, akkor várjál, adok egyet. Jaj, és Máté, nem hiszed el még mit is, mi is van. Na, én se hiszem el, hogy miért ilyen nagy a szemöldököd. Most már erősebb a szemöldököd, mint a bajuszod. Mert megnőtt a tesztoszteron szintem, ugye most ide a modern világból ide kerültem. Ja, igen. És ugye itt így harcolni kell a túlélésért folyamatosan minden aha. nap. És azért megnőtt a tesztoszteron szintem, és ilyen nagy szőrös bungliszli szemöldököm le. Ja, értem. És amúgy, Krisztián, ezt elmondod, hogy te valóságban is így néztél ki? Igen. Amely mit gondolsz, hogy így néztek, és nem csúfoltak az emberek? Nem mertek. Nem mertek. Ma azért
engem az én nyilván nem csúfol senki. Álljon meg a menet, hogyha valaki kicsúfol. Nem mertek kicsúfolni. Nem mertek, nagyon miért? Mert én vagyok. Te voltál császár Shrek világába. Főket már ez a hülye. Ez most komoly. Dino. Ez most komoly, hogy 100% és még ennie kell egyet. Ez most komoly. Ez itt most ölök komoly. Már legalább vagy 3 perce és még nem izél. Jó, ennyi nem volt. Szelidült meg. Ennyi jó. Volt. Kapja is a pofájába a nyilvessző puska lövést. Jó, van, még egy utolsó figyelmeztető lövést kap. Nem volt elég! Zabály! Ha 3 másodperc múlva nem kell fel, uram, akkor egy hatalmas nagy lövést kap a homlokába. Na, még megvárta, hogy hova kapja a lövést, de a homlokába nem akarta. Na! Ja. Na jó van, kis haver! Nevezd végre. El az ankylosaurusodat! Miért? Én nem is jártam vele semmit. Robert, az a nevén megkérdeztem. Jó. Roberto. Aha. Dehogy is, Robert. Roberto, Roberto, kedves barátom. Hello, Roberto! Espanyol, jaj, de mosolyog a Roberto. Nézd csak, milyen mosolyog van. Hülye, Roberto! Na gyere! Miért hülye, szegény? Ha már éjszaka lett, mire fölébredtél, te büdös lohat. Na, menjünk vissza haza. Na! Krisztián, szóval akkor most ki szeretnéd próbálni? Juhu! Ez az, munkadik! Hú, ennél lassabb nem tudná lenni, te lassú tök. Hú, de jó sok sztaminája van, nem is fogy. Na, törjél, zúzzál össze egy-két követ. Melyik a zsámbéki parasztpusztító van? Hát, kell valakit megverni útközben. Jó. Megvédelek. Azt. Azt is adott egy vasat, pedig ebben nincs is vas. Ott vannak ilyen kicsik, ott vannak az itt. Ja. Na nézzük, az mennyi vasat ad, kíváncsi vagyok. Okay. Hát nyilván a vasas ad a legtöbbet, ez a vas. Hát nyilván. De megnézzük, hogy ez mondjuk mennyit. De az jó, ha elbírja a Varga Lajos. Azt, ez 6 vasat adott. Azta. Ja, és ez fejlődik ettől. Kapja az XP-t. Tényleg. Aha, még ezt széttöröm. És most megnézzük, hogy mennyi vasunk van. 35 vas jött ebből. Azta mindenségét, uram. Ez nagyon durva. Ja, ez nagyon király. És a vas... rendes vasos cuccokból, hát azból meg nyilván még 1000-szer több jön. Krisztián, szerintem aludjunk egyet, és reggel induljunk el a zsámbék paraszpozitóval és Konstantinnal az erdeibe, ez is felé. Jó reggelt, kedves világ! Na, Krisztián, indulhatunk! Ez az, reggel van, indulhatunk. Jó! Oké, indulhatunk. Aztán, milyen szép ez a világ. Na, Krisztián, aztán, miért lett ilyen szép? Volt valami grafikai frissítés, vagy mi? Már, hát, már előbb is néztem, hogy milyen szép. Az még múlt héten ma út. Meg igen. Múlt hét előtt. Ja, igen? Na, hát akkor azóta én nem játszottam. Akkor lehet, ja. Hogy az ír. Máté, na? Mondok egy kérdést. Ugye most fogjuk az öreg Konstantint, az öreg Zsámbék pasztusztítót, és bemenjünk az erdei bázisra velük. És egyébként azért kell bemenni az erdei bázisra, hogy legyőzzük ott az ott lakozó gonosztevőket. Nem, azért kell bemenni, hogy felfejlesztjük őket nagy szintre. Ja igen, hogy felfejlesztjük őket nagy szintre azért is, és az a kérdés, hogy vigyünk-e magunkkal testőröket, vagy csak menjünk velük. Ha! Ilyet hogy lehet mondani, hogy testőrök? Ki miért kéne ezeknek testőr? Hát nézd már meg, milyen foga van a Konstantinnak. Ja. Kétszer akkora, mint tajnlag. Te. A zsámbéki parasztpusztító körmeiről, vagyis karmairól nem is beszélve, kedves Krisztián. Úgyhogy kell a fenének ide testőr. Indulás! Oké, és Máté, na? Milyen fegyver van nálad? Nézd, ilyen fegyver van nálam. Nézd csak ide. Aztán, tudom, milyen tudom, nagy fegyverek. Csak azt akarom mondani, hogy valami olyan támad meg, ami valami nagyon durva, valami alfa T-rex, vagy ilyesmi, az, és nem bírunk el velük esetleg, még ketten sem, mert előfordulhat ám. Akkor olyat kell csinálni, hogy le kell szállni és lőni kell, mert akkor tőled ők ugyanúgy harcolnak, de akkor mi is pluszba sebzünk, tudod. Jó, oké. Na, elég jó volt a bemutató, a fegyver bemutató. Oké, és van a fegyver, akkor szerintem.
ne is húzz az időt. Hogyha esetleg kell kaja, akkor szedj egy kis citromot, ilyesmit. Milyen citromot? A nagy lószár szedekén citromot. Nekem itt van a kuked meát, Jerki. Na menjünk. Én meg a zsámbéki paraszputitóval. Jó, fölfejlesztem egy kicsit a özét, jó? Ja, Konstantin, csak nyugodtan. Egyébként szerintem a zsámbéki paraszputitót is lehet fejleszteni. Aha, 7. Mit fejleszek neki? A melee damage-et? Melee damage meg élet, azt éri meg a legjobban. Majdnem 3000 élete van, és 270%-os melee damage-e. Aszta, let's go! Hát bizony is, kedves barátom. Szervusz, Konstantin! Indulhatunk! Helyes! Indulás! Juhihá! Szóval akkor bemegyünk az erdei bázisra. Ez egy nagyon durva útvonal lesz, mert hát... hopp, itt egy hótfalva. Ja, á, majd ki. Majd kiszedjük. Ja. Csak ugye fel kell fejlesztenünk a dínokat, és ott vannak olyan nyersanyagok, amik kelleni fognak hozzá. Szóval egy elég durva kalandnak leszünk itt szemtanúi. Krisztián, tudod az útvonalat? Igen. Máté, lehetséges, hogy a zsámbék... Ja, bocs! 450 fibert szedtem a zsámbéki paraszpusztóval ennyi komoly. Idő alatt. Igen, állítólag vele lehet fát vágni is, meg fibert szedni, meg bogyókat. Azt a mindenségét, uram, fékezze magát. De bogyókat nem lehet vele szedni, ahogy láttam. De lehet valahogy a de C-vel, hogy? Azt hiszem. Igen. Ja, tényleg, tényleg. Wow. De jó. Nagyon-nagyon effektív. Az öreg. Tudod az útvonalat akkor? Igen. Jó, mennyi cucc van a... Oké. Konstantinna, várjál, eldobok tőle. Közben mondani. Azért útközben hetsz is egy kicsit a Konstantinna. Aha, legész nyugodtan. Mit dumál, ez a kis dagi. Ja. Ja, mert ráléptem. Igen. Aha. És a sebzi. Igen, hát a T-rex az már sebez, hogyha rálépsz valaki. Aha. Krisztián, szerinted van olyan ellenfél, aki most tudna nekünk ártani? Hát, egy alfa T-rex azt tudna, aha. Ó, de hogy tudna? Alfa T-rex azt tudna, hogy hol van. Azért vigyázni kell, Máté, nem szabad nagyon. Jaj, már, Krisztián. Nagyon lebecsülöd a zsámbéki paraszpusztító és Konstantin együttes erejét. Mert hogyha külön-külön vannak, akkor lehet, hogy nem olyan erősek, de ha közösen vannak, akkor másfélszeres boostert kap az erejük. Nem tudom, hogy emlékszel, amikor azt a vulkánra felrepültünk, a vulkán tetejére. Igen. Na, és képzeld el, hogy ott volt ez a Gigantosaurus. Igen. És az, képzeld el, hogy ez olyan erős, hogy... Így kicsit utána néztem, és az együtésen megölni a zsámbéki parasztpusztítót is, meg a Konstantint is most. Jaj, már persze, én meg fél ütéssel ölném meg őt. De komolyan, Máté, nem viccel. Ez nem viccen. Úgyhogy nagyon-nagyon fel. Gyere már, ne álljál már meg 3 másodpercenként a majom ember! De neki lemegy a sztaminája! És akkor miért kell állni? Hát mert, hogyha lemegy a sztaminád. Ha lemegy a sztaminád, de sétálsz, akkor ugyanúgy visszatöltődik. Nem tudom, ezt hagy, nem tudod. Máté! De mindegy. Hopp, mi van ott? Egy olyan, ott mint... egy karmos. Aha. De mindegy, ezt el tudjuk kerülni. Erre kell menni? Igen, várjál, csak eszek egy kicsit. Várjál, hanyos az a karmos dino? 4-es. 4-es, hát akkor simán lezúzzuk. Konstantin ezt simán lezúzza egyedül is. Hát, szerintem is. Hát, Krisztián, a Konstantinna mennyit lezúztunk már? Ilyet. 3 szó megharaptuk, vele. Basta! Ennyi volt. Jó, a Markinyi fant. Jaja. Hopp, Mária, mert szedi a fákat, meg ilyeneket a zsámbéki parasztpusztító. Jó, lehet, hogy tényleg át kéne nevezni, mert a név borzasztó. Oké, és Máté. Igen? Lehet, hogy ez nem fog neked tetszeni. Miért? De át kell vágnunk a macsára. Hát tudom, hogy át kell vágnunk a macsáron. Ja, akkor jó. Akkor menjünk. Hát nem tetszik, de hát most mit csináljunk? Muszáj átvágni. Hello, tekenős. Hozzá már innen, mert megeszlek. Hú, várjál itt, Krisztián, itt vigyázz, mert ez... Ez már veszélyes környék. A bocsárba hatalmas veszélyek leselkednek ránk. Tudom. A mérgező békáktól kezdve... A halálos krokodilokon keresztül... A titanoboákig... Ez most komoly! Támadás! Megettem, nyugi! Ja? Szép volt. És összeszed 150 fát együttéssel. És dobálhatom el. A végtét nagyon kell neki fejleszteni. Ja. Itt egy krokodil! Jó, már csak dobálnom kell a fát. Húzzatok önnel! Azt, hogy meghúzta magát. Meg is halt.
Ja. Igen, nem hat meg. Nem csinálom. Ez mi? Csiga! Csigusz! De aranyos! Mit zabálod meg a csigát? Megtartott! Megtartott a csigát! Macsadék. Mi ez? Futás! Mi ez? Nem látok! Meneküljön! Nem látok! Fuss! Menj! Na, azzal nem bírunk el, azt tuti! De mi ez? Titanosaurus! Ez most kamaj! Igen! Azt a rohadt, futás innen! Mi az? Azt a verekszik! Ajjaj! Mi ez? Verekszik ott! Azt a rohadt, ez most kamaj! Jó, Krisztián, ez őrületes ez a hely, menjünk tovább! Ez őrületes hely! Gyere, el kell menni! Ja, itt krokodil! Jó, amúgy nem tudom, észrevetted, de nem mer semmi megtámadni minket. Igen, amúgy én is észrevettem, hogy szerintem a T-rex miatt. Azt a most láthatjuk, nézd, azt figyelj! Azt a rohadt mekkora! Jó, hátrálj, Krisz, hátrálj! Remélem, nem mérges rán. Csendesen, mert tudja, hogy letapas, mint a szél. Hát, nyilván letapas. El kell menni, gyere utána. Gyorsan el kell slisszolnunk a Titanosaurus mellett. Jó, futás, fuss! Okay. Ha lemegy ezt a minád, akkor nyugodtan sétálj, mert ugyanúgy jó. Visszatöltődik. Nem látok! Várja, bemegyek közeli nézetben. Jó. Ott is egy béka. Au, valami megcsípett. Ne! Valami meg... Pióca! Ráment a pióca? Igen. Ajjaj. Akkor viszont szüneteket... Konstantinra is rámed két pióca is! Ne! Azokat le kell majd szedni róla, mert veszi le az életét. Mindjárt mutatom, hogy hogy kell. Hopp, én meg beteg lettem. Ezt most nem mondtam olyan. Mi mart meg? Most komolyan izét kaptál? Mocsári lászt? Igen. Én is. Ezt nem hiszem el. Futás, Krisz! Fuss! No! Máté! Ki gyorsan a vizé mocsárból kifelé! Ne, Máté, ne! Nyugi! A mocsári láz az nem olyan, mint aminek gondolod. Mert az milyen? Az, hát elég rossz. Hülye, kígyó! Én olvastam a mocsári lázról. És mi az? És ez nem más tesz, mint... Hogy ilyen kis bűzölgő, kis bogarak mennek lesz, a fejed körül? Kevesebb lesz az életed, és kevesebb lesz a staminád. És, és mindenféle bajod lesz. És meg kell gyógyítani, hogyha azt akarod, hogy visszatérjen. Aha, és büdös is lettél, ahogy látom. Azt is ilyen zöldet köhögsz. Yeah. Azt a rohadt, de megijedtem! Fuss! Ez milyen? Hogy is ez a krokodil? Ez egy horror játék. 10-es. Igen. Öljük meg. Szép vagy. Jaj, ne! Baryonyx, az hanya! Az olyan, mint a Johnny. Igen, de nyugi, ez nem 21-es. Támad. 21-es. Mi, nem támad meg? Nem. Ez szeret minket. Milyen fura! Engem ez mindig meg szokott támadni. Tudod, hogy miért nem? Miért? Ismeri biztos a Jimmy-t, meg a Johnny-t. Fél tőlünk. Csak hogyha vigyázz, már leszállsz, akkor tudod, hogy megtámad. Jó, hát nyilván, igen. Mert a dinók miatt nem támad meg. Igen, mert ezek túl bosszok neki. De ez a kis macskas féreg, ez állandóan megtámad. Jó. Jó van, Máté, menjünk tovább egyenlőre. Jó van, még nem szedték le nagyon az életét a piócák. Okay. Menjünk én minél előbb a mocsárból. Jó. Mert a hány inger kerülget. Hogyha már nem nagyon látsz, akkor be kell közelíteni, jó? Jó. Hopsz, ott egy krokesz. De szerintem szarjuk le most a dínokat, hanem menjünk. Igen, nyilván, hogyha van valami erős. Minden izét ki kell használni, Máté, minden esélyt ki kell használni, hogy ha egy nagy szintű dínót megszelíthet. Igen. Aztán már itt vannak a mamutfenyők, várjál? Tényleg? Aha. Hol menjünk tovább, az erdőbe vagy a mocsárban? Hát szerintem mindenféleképpen az erdőbe be kéne menni. Hát, amúgy az se olyan biztonságos ám, nem? Hát jó, csak pont ez az, hogy lehet, hogy találkozunk egy-két Bigfoot-tal is. Jó. Ja, tényleg. Várjál, akkor viszont menjünk ide föl az erdőbe, és azt a már 4 pióca van a Konstantinon. Azt a rohadt. Oké, és na Máté? Szegény. Szállj le. Miért szállnék le? De hogy szállj. Gyere ide mellém, gyere meg egy kicsit följebb. Megöl. Nincs veszély. Oké, és így rá kell menni E-vel a dínóra. Igen, és? És ott van a pióca leszedés. És amikor zöld, akkor szedted le a piócát. Jó. Jó, leszedtem. Oké, és leszedtük a piócát. Jaj, ne! Menjünk tovább, mocsári lázasak vagyunk. Hát, az bizonyos is. Menjünk itt tovább, fölfele a hegyre.
Gyere. Oké, nyugi. Máté, látod-e? Szarvas. Csodálatos szodavarás szarvas. Hát azért a Konstantin az nagyon epik. Hát a Konstantin az tényleg nagyon epik. Nézd már, főleg, hogy nem támad meg semmi. Ja, milyen amúgy kis aranyos. Az micsoda? És összetapossa szegényt. Alfa Carnotaurus 23-as! Hal. Jaj, ne! Ezt most nem... Hal. Megtaposta. Felénk jött. Várja, muszáj megölnöm, mert nem akar békén hagyni. Alfa Carnotaurus. 23. Ott van! Ne jön felénk! Krisztián, el kell pusztítani! Máté, üsd! Üsd, ütni kell! Ne te menj előre! Fuss! Fuss innen, Máté, fuss! Mennyi, hogy áll az életed? Nagyon fenn van még. Jó. Máté, én ha így megyek hátra, akkor mindig hátra ütöm. De ne így rád megy! Máté, rám kell, hogy jöjjön, mely hátra tudom ütni. A Konstantinnal! Megtök lett a macskas büdös! Te lőd, Máté! Lőd jó. Őt! De vigyázz, hogyha elkezd rád menni, akkor azonnal ugrás föl a... Oké. Okay. Megkaptök! Levem! Lőd! Dögölj! Hajj már meg, te rohadék! Tud ütni téged? Nem. Hozzám se tud érni a szuper. Csicska! Meghalt! Ha-ha! Csicska! Nyamesz! Azt a mindenségit, uram! Az egy Alfa Carnotaurus. Jaj, 23-as szintű. Ez most nem adtam el, ez más. Ez egy sima Carnotaurus, de ez meg sem mer támadni. Ez hanyas szintű. Igen, a macskas spread! Ja, mindegy, üsd meg hatos csak. A macskas alfája itt megölte majdnem a zsámbék parapusztító. Alfa Raptor! Hol? Itt van mellettünk az is, még jó, hogy nem egyszerre jöttek. Várja, itt van a fa mögött, a nagy fa mögött. Itt van a fa mögött, ott van, látom. Gyere utánam. Jó. És ez nehéz. Húzzatok már innen. Itt van. Itt van! Üst! Ezt simán kinyírjuk, Máté? Vagyis nem tudom, hanyas lett, 40-es. Nyugi, ezt kinyírjuk simán! Ha-ha! Ennyi volt, csicska! Azért ez durva! Emlékszel, hogy még milyen nehéz volt ezeket megölni? Hát az a multé, Krisztián. Azt a 6 szintet fejlődtem. Az már a multé, Krisz! Állj oda fel a sziklára és ordíts egyet! Ezt jegyezzétek meg jól! Macskas erdő lakó dínó. Ja, és aztán így forgolódni kell. Nem bír hátra sétálni. Szedd alá, szedd alá. Szedd alá. Krisztián, vegyük az irányt a belső bázis felé. Oké, és oké. Máté, ami minket nem támad, azt mi se támadjuk, nem? Lehogy nem. Igen, akkor azt a medvét megöljük. Meghalsz, medve! Ennyi vagy. Ennyi vagy, medve úr. Na. Az csicska szidízes. Tudjuk egyáltalán, hogy merre megyünk? Húzzám anyádba. Igen, igen, mert én ugye látom a nameplate-jeit a dínóknak. Ja, jó. Szóval látom, hogy hol vannak a dínóim. Oké. Okay. Tényleg, amúgy Máté, van egy pár új lakó, akivel még nem találkoztatok a srácokkal. Na, az tök jó. Viszont Krisztián! Nagyon vigyázz, ugyanis ezekben az erdőkben szörnyetegek lakoznak. Pontosan. Mégpedig nem más, mint a Bigfoot. Úgyhogy óvatosan menjünk, Máté. Ugyanis... Én óvatosan megyek, de az is lehet, hogy már figyel minket. Tényleg. És Máté, lehet, hogy azt hiszed, hogy a Bigfoot az nem nagy ellenfél a Konstantinnak. Zsámbék paraszt pusztítónak. Igaz. Hát... De hadd mondjak el valamit. Hogy a Bigfoot. Az pillanatok alatt fölmászik a Konstantin átára, és letép róla engem, és kitépi a szívemet, és megeszi, és röhög egyet, hogy Jaj, ne! Legalábbis szerintem biztos, nem? Amúgy nem tudom, lehet. Siessünk, siessünk, mielőtt utalér! Jaj, ne! Így is kutyalázam van, vagy mi? Ott egy T-rex! A Brontosaurusszal veszekszik a T-rex. Veszekszik! A Brontosaurusszal veszekszik a T-rex. Igen. Hé, hey, ott a várunk! Igen, én is látom. Menekül a Brontos! Nyugi, mentsük Brontos, meg! Megmentünk! Ez az, megmentettünk! Ez az, és megöli! Megöli a Brontosaurus! Meghalsz, büdös T-rex! Ha-ha!
csicska! A zsámbéki palaszpusztító amúgy erős. Ja. Mert majdnem ugyanannyikat sebez, mint a Konstantin. Igen. Csak egy kicsit kevesebb élete van, sőt, sokkal kevesebb élete van. Meg ugye a Konstantin az hátra tud lökni. Igen, nagyon jó hátra tud lökni. Viszont Máté, mondjuk egy dolgot. Na mondjál. Megérkeztünk a várhoz. És elképesztő varázslatok fognak téged várni most. Úgyhogy gyere csak nyugodtan. Elképesztő varázslatok. Nem megyünk be? Nem. Hát szerintem ezzel nem tudunk beállni a garázsba. Várjál, de beparkolok a ja, tető oda alá. Beállhatunk, ja, mert hogy... A tető alá beparkoltam a zsámbékivel. Tedd be tető alá a kocsit. Vagyis a járgányt. Oké, és várjál, a Konstantinról beugrok. Azt a béne. Ez mi? Ez mi? Nem más, mint az egyik új alkalmazottunk. Vagyis az egyik új lakónk. A varázslatos csodaszarvas. Azt a mindenségét, uram. Kipróbálhatom? Persze. Próbáld ki nyugodtan. Csak mondok egy tanácsot. Hogyha kimész, akkor óvatosan ugráljál, mert bakker öngyilkosságot lehet elkövetni vele. Tényleg? Aha. Na hát próbáld ki, menj ki. Azt a rat, meddig ugrik el? Várjál, merre ugorhatok szerinted? Nézd itt, várjál, gyere ki. Várjál, azt hagyj férke, ez a nagy szarv. Oké? Jó? És így arra leugorhatsz, mert amúgy nem lesz, nem halsz meg. Ja, arra a fa felé, ugye? Ott a fa aha, felé. Arra itt a gezen a gerincen, ja. Jó. Akkor futás! Hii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 
a szarvai, ja. Vagy az agancsa az szárnyként funkcionál. Funkcionozik. Ez tényleg nagyon durva. És várjál, hogy lehet meggyógyítani ezt a hülye mocsári lázat? Várjál, annyi. Ja, nekem már meggyógyult. Ja, nem, még nem. Amúgy nézd meg, ott van az, hogy Swamp Fever az. Swamp Fever, Swamp Fever. Nézd már! Új wow. Ruhák! Ez komoly! Aha. Nem mondod komolyan. Ranger hat. Wow. You must own Ark Bob's Telltales to craft this item. Ja, ez ilyen DLC cucc, mi? Aha, igen, igen, az most jött ki, mert kijött egy új pálya. Na, Krisztián, nincs más dolgunk, mint felfejleszteni a Konstantint és a zsámbéki paraszt pusztítót. Ja. Hát azért ezt nem mondanám, hogy nincs. Jaj, ne, basszus, eldobtam a... Itt van, jó. A szkópomat eldobtam. Ezt a májmat. Azért ezt nem mondanám, hogy nincs más dolgunk, tudod miért? Fú, és rám tudod? Taknyozik kétszer. Tudod miért van más dolgunk? Azért, mert mindjárt! Ezt kitöljöm a csülőmet! Jaj, Máté! Hadd mutassam be a vadonatúj felszerelést. A hűtőt és a kémiai labort. Na, milyen? És neked miért van minden másodpercben új cuccad amúgy? Refrigerator. Jaaa, hogy itt nem megy tönkre a cuccos. Hát négyszer annyi ideig bírja, szóval elég jó. Van még egy meglepetésem számodra. Na? Viszont először meg kéne gyógyítanunk a mocsári lázat, és ahhoz nem mást kell csinálnunk, mint vissza kell mennünk a mocsárba, ugyanis a gyógyszerhez nem más kell, mint pióca vér. Úgyhogy gyere. Jaj, ne. Gyere a garázsból, válasz egy járvány. De pióca vér, hát akkor miért szedtük le a Konstantinékról piócákat? Hát, mert ott nem lett pióca vért. Hát várjál, jöhetsz a zsámbéki paraszt pusztítóval is, de választhatsz innen is egy járgányt innen a gariból. Járgányt? Ja. Hát, jövök a Jimmyvel. Jössz a Jimmyvel? Hát, jó van. Én akkor megyek azért, mondjuk ez ilyen pióca mágnes, a Mici-Manci, de... Ne azzal gyere, gyere a Jackivel akkor. Ja, csak nincs nyergem hozzá. Hát, már nincs nyerged. Nincs. Akkor megyek azével. Megyek a csodálatos varázs szarvas, vagy mi varázslatos csodaszarvassal. Varázslatos iskolabusz. Varázslatos csodaszarvas, gyere! Erősebb a varázslatos csodaszarvas, mint gondolnád. Nyugi, igen. Máté, a Jimmy az már ilyen Terminátor szintű kb. Azt már... tudom. A Jimmy az ja. Nagyon vágja kenni a dolgokat. Ja. Na menjünk le a mocsárba. Erre kell jönni? Igen, irány! Juhú! Azt a rohadt agyugraszekret! Ez is marha nagyot ugrik. Ja, az is nagyon király, Jimmy. Nem mást kell csinálnunk, mint hol vagy. Itt vagyok, előtted.
Jelettem vagy? Jó. Oké. Nem mást kell csinálnunk, mint le kell mennünk a mocsárba, és pióca vért kell szereznünk. De amit... az honnan? Azt úgy kell, hogy a vízet kell jutni, mert így benne így úszkálnak a piócák, csak nem látod, hogy és a dínóval is lehet? Igen, igen, a dínóval kell. Azzal a legkönnyebb. És értem. Így, és így lehajolsz, így ütöd a vizet, így. Igen, és ebbe a sekély vízbe kell ütögetni. Oké. Okay. Így a vízben. Na, kaptál már piócavért? Nem, nagyon láttam, hogy kaptam volna. Miért nincs ma? Ajaj, ilyen halálos izét kapott a Jimmy. Ja, most már nem. Jó. Miért nem találok piócavért? Most valami nincs itt pióca. Egy kicsit pihennie kell a Jimmynek. Hát nézd meg a F-fel, nézd meg a inventoriát. Emlékszem, amikor ott mentünk fent. Ott sétáltunk fent, és át akartunk itt menni. Aha. Ja, az az volt. Igen. Nem nagyon látom, hogy kapna. Az F-et, nézd meg a F-et. Aha, nincs. Ugyanúgy néz ki, mint az olaj, csak ilyen piros. Ja. Akkor menjünk egy picit arrébb, mert lehet, hogy ez a mély víz, mert ez elég mély ez a víz. Nem nagyon van, szerintem. A sekélyebb be van. Jaj, nekem nem ül... Ne! Máté, itt volt pióca! Itt volt pióca valahol, csak nekem a szarvas ez nem öli le. Mármint, hogy nem harveszteli. Mindegy, itt menj körbefele, és akkor itt fogsz találni. Jaj, ne, én is elkaptam a macsári lászt. Hopsz, itt hallottam. Itt van előttem! És ráment a szarvasra. Itt vannak! Itt jön utánam! Gyere, itt tűzd! Jó. Na? Most a békát üdöttem. Oké. Itt jön utánam megint! Aj, rátapadt. Már kaptam egy párat. Legalábbis én úgy vettem észre. 6 darab bleach blood. Az elég? Itt jönnek megint! Üzd! Itt körülöttem. Igen, mert az mágnes, az vonz magára. Szép volt. Oké, és most már biztos elég lesz. Na, és megint rám jött egy. Jó, menjünk haza gyorsan, mert megölik szarvasomat. Most már biztos elég lesz. Haza gyorsan. Gyorsan, kinnen ebből a szörny helyről. Hello, Csigusz. 18, az elég? Az biztos elég lesz. Jó. Jó van. Hello, Brantamondo. Már itt óvatosan. Miért? Mert itt van egy ilyen Explorer Note, és ez nagyon jó ilyen fejlődős hely. Úgyhogy véletlenül ki ne nyisd, ha annál a osztottam. Én nem nyitok ki semmit sem véletlenül, jó. Én csak direkt nyitok ki dolgokat, ha kinyitok, de most nem akarok. Gyere, leszedem a piócákat rólad, kedves, varázslatos szarvas. Jó. És miért nem csodálatos varázsszarvas? Mert varázslatos csodaszarvas, ez a legszuperebb szarvasnak a címe. Ha a varázslatos csodaszarvas, az már nem ő lesz a legcsodálatosabb varázslatos szarvas, akkor őról leszáll az a cím, és a másik lesz az. Elég durva ilyen hierarchia van itt a Ezt bén... És most beszarult. Na jó van, bejutottunk. Oké? Oké, ott van a Jimmynél, nyugodtan szedd ki. Na igen, és akkor mit is kell csinálni ebből a... pióca vérből. Mutatom. Oda kell menni. Ja, de amúgy itt is lett. Várjál. Mi az innen? Tald innen el a pofádat. Várjál. Ha már itt van az új cucc. Akkor azt is lehet, hogy itt van 12 leech blood. 18 te. 18, nem, 18-unk van, és 12 kell. És 4 narkotik, meg egy rakás rare flower, meg egy rakás rare mushroom. És akkor azt várja, mindjárt ide hozom mindet. Amúgy Máté a mocsári lásztól gyorsabban futsz, úgyhogy próbáld ki, hogy milyen gyorsabban futni, hogyha akarod. Igen. Igen, mert lemegy a staminád, lemegy az életed, lemegy a carry végted, meg mindened lemegy, de gyorsabban futsz. Asztalat! Usain Bolt! Ez az! Usain, amikor így, Máté, tudod, amikor így... Amikor elégeted a juhakat, és akkor Usain. És akkor Usain lesz. Na, neked ki van fejlesztve a Lesser Antidote, mert akkor fejleszt ki. Hát persze, hogy nincs. Akkor fejleszt ki a Lesser Antidote-ot most azonnal. De miért fejlesztem kével? Mert fejleszt ki, mert neked is ki kell legyen fejlesztve a Lesser Antidote, te marha fejű tádé. Azt a már 6-ot csinált. Jó, fele is álltam. Jó. Akkor egyet. Egyet. Neked egyet. Héden állam volt egy. Ez most komoly. Mindegy, hát úgy is kellett kraftolni, mert jó, kell. Akkor együtt oda dobok neked. Jó, dobhat. Jó. Na, akkor konsume. Ígyuk meg. Oké. Okay. Jó ivóvágyat. Juhú, meggyógyultunk. Meggyógyítottad magad a mocsári lázból. Steam achievement. Milyen menő, mi? Juhú. Jaj, ne. A való életben nem gyógyultam meg a mocsári lázból. Egyébként, srácok, most ilyen
tüsszögős, orfolyós betegségem van. Nektek is van ilyen mostanában, mert elég sokat látok, hogy most ilyen járvány van. Máté! Na? Kíváncsi vagy a meglepetésre, amit mondtam? Aha, mutasd csak. Okay. Figyelsz, kis haver! Igen? Jól van, figyelj is, mert most olyat fogsz látni, amitől teljesen elájulsz! Rendben! Mehet! Mehet! 1, 2, 3! Azt a rohadt!